Excuse me. It's private party here. Come on. Ne kamerázunk. Nagyon komoly körül legyen, nyakkendő, kifűző. A fasz kíván. Tőle egyébként így Magyarországon, hát ez van. Nagy hatalmas van. Tele van úgynevezett brown nose-okkal. Brown nose. Tudod, fölfele nyalnak, és azért lesz ilyen barna a kis orruk. Igen. Egész nap csak kajál. Iszunk, eszünk. A feleségetnek mit üzensz? Nézd ide, gyönyörű, sütik vannak, meg egyéb dolgok. Itt nem messze van az Endemol, most az Uri Gellertel találkoztunk. Ma fashion party lesz. Fantasztikus lesz. Hol vagyunk, basszak? Vate se na TV. Dehogy is.